Hello mindenki, én Game Mode vagyok, és ez egy Skype PvP videó lenne. Hát így Skype PvP. Lehet még bejön egyik barátom. De ebben a részben cuccokat fogunk szerezni. Ó, jön egy gyerek. Biztos meg akar ölni. Fudalás. És nem meg. Na jó. Itt kell. Na, nincs. Amúgy erőpoti tudok, hogy hol van, és nektek is megmutatom, csak az, hogy nagyon nehéz eljutni, és 2 ember kell, azért hívnám a barátomat. Látok is meg, fel is hívom. Itt van. Ő is egy szerveren, amin én is adni vagyok. Behívom. Az ugye, kivel beszél. Elnézzük, miért. Valaki? Mindegy. Kérdezzem meg tőle. Látjátok, amit írok, de nem baj. És látjátok, ki is vagyok. Mind írnak. Most megnézem, lássátok. Ez Eddie Rolli. És vidizik. XD. Na de az az, hogy ez Skype PvP 6. Nem, bocsánat, 7. De ti is fel tudtok jönni. Redstonecraft. És ha kéritek, jöhettek vidire, hogyha szólok chatben, bárki jöhet. Felteszem. Eddig csak egy vidím van, de The Skywar. Így bevédem, de nincs cuccom, az Berkit. Federico. Visszaért a Mark. Oké, nem tud jönni. Na. Mindegy. Majd következő részben, mert lesz KPVP 2. Következő részben itt lesz velünk, lehet többen is leszünk, de hát igen, lássuk, csak szerezzünk. Oh. Itt egy gyerek, de ez van. Itt semmit tudsz. Jaj, de fel tudnánk menni, itt csak tudnánk. Nem lehet. Igen, nem lehet. Jöjjön ide egy gyerek. Kéne erőpoti nekem. Nem spawnolok, de nem tudnák most, hogy menjek vissza. Spawnra. Berkit. Kezdő, és nem tudom, de majd tenni kiegészítőket. Vagy lehet mindenható leszek. Most csak sima player vagyok, de majd fogok venni mindenhatót. Hát de még kéne fejlődjek, és utána, mert még én sem vagyok annyira, de szerintem tudnák. Elég annyi professzionalitás. Mennyit tudok, és semmit ugrottam el, hát nagyon jó. Hát nem is tudom. Lehet ma még lesz egy videó. De az nem tudom, az lehetetlen jump. Hops. Na lássuk. Hát ennyien vannak fenn, és Enderhit sincs fenn. Úgy mi Enderhittel jóban vagyunk, hogyha láttátok már videóit. És hát ennyi lenne, nem kell erőpotíjat, próbáljuk meg.
víznek. Egy fakardó van XT. Nincsenek tudsz, de nem mehetnék vaskardér. Azt igen. Köszönöm, megöltek, nem szöviznek. Mindegy. Annyi, simán. És azzal itt megmutatom az utat. Itt kijöztök a spawnról, szerintem más szerver is van. Itt erre jöztök a ház mögé, és ott, abban kútféle. Nagyon jó, profi. Professzionál. Mindjárt még megmutatom a potit. De ma még lesz egy Skype PvP a barátommal. Még egy jó 4 perc és végeztem. Lettem a srácot és körbe kell menni, azt csinálom. És keresek cuccokat. Hát még lehet, ha barátommal lesz, mondjuk 2 barátot hívok. De amúgy itt is lehet menni. Itt szoktam mindig elcseszni, nem tudom miért. Elnézek arra. Hát azért én sem vagyok a legjobb parkolós, de szeretek parkolózni. Az nem hiszem, hogy sikerül. Sem. De most várhoz nem akarok menni, ezt megpróbálom. Ezt a jumpot sikerült. Már nagyon jól szüktem be. Itt kéne szerintem szükt legyen. Egy kis leírás a fegyvereinkről. Mindegy fegyver kapott egy sisak. Hát már nem tudom hol van. Vagy szett. Csak a nadrágot kell, hogy tudja, hogy hol van, és a... Ez mi? Igen, tud. Semmi. Jó, itt csak vassisak van. Akkor itt a vassisak, akkor Perkit. Perkito. És azt. És akkor Perkit. Kezdő. Na, lássuk csak. Hát szerintem véget is kéne vessének a videónak, de nem tudom, hogy mit csináljak. Ez van. De szerintem itt véget is vetek. Álltok meg kicsi vágás. Meg is értem. Szerintem ott előlünk nem menekülsz. XT. Na, szerintem itt be is fejezném ezt a videót, és sziasztok!